Az augusztus sokaknál a felkészülésről szól, méghozzá a tanévkezdésre. Azoknál a családoknál, ahol a gyermek az óvoda után először megy iskolába, különösen izgalmas lehet ez az időszak. Ebben az esetben ugyanis a gyermek a kötetlenségből át kell, hogy térjen a teljesítményorientált világba. A szülő feladata, hogy ennek a pozitív oldalát erősítse a gyerekben, és ne vetítse ki rá a saját szorongását. Még akkor sem, ha a koronavírus miatt most a szokásosnál több a kérdőjel az emberekben. Nem véletlenül vannak jól képzett tanárok, tehát hogy az ő feladatuk az, hogy a gyerekeket megtanítsák egyrészt tanulni, másrészt pedig, hogy ők tudják úgy átadni azokat az ismereteket, ahogy az a fejlődés szempontjából fontos. Nyilván, hogyha van egy ilyen különleges helyzet, akkor alapvetően azt gondolom, hogy mi emberek alkalmazkodunk hozzá, és valahogy megoldjuk. Hogy kibírnánk-e másodjára is, nyilván, hogyha nincs más választásunk, akkor ki kell, hogy bírjuk. A pszichológus azt tanácsolja, a szeptemberi iskola kezdésre a koronavírustól függetlenül ugyanúgy készüljünk, ahogy egy normál tanévkezdésre. Fontos azonban, hogy a szülőkben legyen meg a kellő rugalmasság ahhoz, hogy ha a vírus miatt bármi történne, megfelelően tudják kezelni a változásokat. Így, hogy már van rá egy tapasztalatunk, és van rá egy precedens, hogy hogyan működött ez márciusban. Azt gondolom, hogy egy kicsit most mindenki felkészültebb lehet rá, hiszen akkor márciusban ez nagyon váratlanul érte a családokat. Nem feltétlenül tudták úgy mozgósítani a segítségeket, vagy nem feltétlenül tudták, hogy milyen lesz a home office vagy a home tanulás. Most azért szerintem sokkal felkészültebbek vagyunk, hiszen mindenki valahol úgy egy kicsit feszülten várja, hogy vajon hogyan alakulnak az események. Mindenkinek más miatt stresszes az iskola kezdés. Az óvodásoknak a teljesen új helyzet miatt, az iskolásoknak pedig azért, mert vissza kell térniük a nyári felszabadultságból a kötelezettségeik közé. A szülőknek a napi rutin átszervezése, a tanároknak pedig a szakmai feladatok jelentenek új kihívásokat. A szakemberek szerint azonban a tanévkezdés örömteli esemény is lehet, ha sikerül a feladatokat optimalizálni. Például ne az utolsó pillanatra hagyjuk a tanszerek beszerzését, a gyerekkel pedig a napi rutint napokkal korábban kezdjük el átalakítani.